Sziasztok! Eljött az idő, hogy megnézzük, mi a helyzet a szeretett kedvessel, mi van vele, mit gondol, hogyan érzi magát, és veletek kapcsolatosan milyen elképzelései, gondolatai, érzései vannak. Úgyhogy lássuk is, hogy mi a helyzet vele. Azzal, akire most gondolsz, legyen ő bárki, de legalábbis a szívedben van. Mi a helyzet vele? Mi a helyzet a szeretett kedvessel? Kijött a lelkész, az örvendezés, a remény, az állandóság és a szerencse. Hát ő most egy olyan helyzetben van, hogy teljes lényével reménykedik abban, tehát nagyon mély remények, nagyon mély érzések, gondolatok, tehát a teljes lényével reménykedik egy olyan helyzetben, ami számára boldog, örömteli helyzet, szórakozást is jelent, de mélységet is jelent, és ez a remény, ez számára nem csak, hogy remény, meg ilyen mély, hanem az is, hogy ez egy nagyon hosszú, nagyon stabil reménykedés az ő részéről, és úgy gondolja, hogy ha ez megvalósulna, akkor az egy nagyon-nagyon-nagyon szerencsés állapot lenne. Úgyhogy ő most pillanatnyilag egy mély reménykedési fázisban van. Nagyon sok mutatja ezt a mélységet, nagyon sok lap mutatja ezt a mélységet, de lássuk, hogy mit jelent itt az örvendezés az ő jelenlegi helyzeténél. Miért van ez itt? És az állandóságra is kérnék szépen. És a szerencsére is kérek még. Hát, nagyon érdekes dolgok jöttek ki. Tehát az örvendezésre rákértem, ott kijött a tolvaj, a gyermek és az üzenet. És nem csak együtt szeretne örülni, örvendezni valakivel, hanem az is benne van az ő jelenlegi helyzetében, hogy meghiúsult valamilyen terve, amiben ő úgy gondolta, hogy kommunikálhatna, beszélhetne erről az ő reményeiről, de valahogy ez a terv nem jött össze, valaki közbe jött, és ez mondjuk nincs túl jól. Talán ezért van benne ez a remény, hogy azért egyszer ez összejön. Az állandóságra kijött a vágy, a féltékenység, a látogatás és a veszteség, és itt megint azt mutatják, hogy van benne egy nagyon-nagyon-nagyon erős vágy arra, hogy ezek a reményei megvalósuljanak, de nagyon nagy félelem is van benne, nem féltékenység, hanem félelem, hogy ezek a találkozások, ezek a vágyak, amelyik most az életében van, azok nem jönnek össze. Azok egyszerűen nem történnek meg. És a szerencsénél pedig kijött az özvegyasszony, a gondolat és az özvegyember, és az özvegyember ilyenkor nála mindig őt magát jelenti, és azt jelenti itt a szerencsénél, hogy ő
nagyon sokat gondolkodik, és az lenne számára a szerencse, hogy az a nő, akire ő gondol, az ő párja, mert hogy az özvegyembernek a párja az özvegyasszony, tehát az a nő, akire ő gondol, ha vele össze tudna jönni, akkor ez nagy szerencse lenne az ő életében. Ezt ő úgy élné meg, hogy ez a földkerekség legjobb dolga. Ezt most így érzem, ilyen nagyon örömtelinek. Szóval, hát ez a jelenlegi helyzete. Van benne szomorúság, van benne magányérzet, van benne félelem attól, hogy ezek nem jönnek össze, de elképesztő mennyiségű vágy és remény is van benne, igen nagy mélységek, tehát nem csak felszínes kapcsolódásról van itt szó valójában, hanem igen nagy mélységekről is. Jó, hát akkor megnézzük, hogy mi az, amire ő gondol. Mi az, amire a szeretett személyetek gondol mostanában? Mi az, amire ő gondol? Ó, de jó, fordítva raktam össze a paklit. Ja, még mielőtt megkevertem, sikerült szétszedni. Mi az, amire a szeretett személyetek most gondol? Kis világítást is kapcsoltam, mert furcsa idő van kint. Mi az, amire a szeretett személyetek most gondol? Mi foglalkoztatja őt? Mi az, ami őt nagyon foglalkoztatja? A gondolatait. Mi köti le az ő gondolatait mostanában? Hát kijött rá a pénz, a szerencsétlenség, az állandóság, a veszteség és a bíró. És ebből én nagyon erősen érzem azt, hogy őt az anyagiak foglalkoztatják, és azt, hogy nagyon nem jól alakulnak a dolgok az életében. Egyrészt a szerencsétlenség és középen az állandósággal, és a két oldalán az állandóságnak a szerencsétlenség és a veszteség. Tehát mindkét oldalt negatív lap van, nagyon negatív lap ráadásul. Szóval őt az anyagiak foglalkoztatják, azt, hogy miért mennek ilyen rosszul a dolgai, és a bíróval pedig egy olyan helyzet, ami valamilyen jogi helyzet, vagy pedig egy döntéshelyzet. Tehát vagy egy jogi helyzetben van ő, és arra gondol, vagy pedig egy döntéshelyzeten járnak a gondolatai. De megkérdezzük akkor most, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség az ő gondolataiban. Mit jelent a szerencsétlenség? Mi az, ami miatt ő ezt gondolja? És a veszteségre is kérnék szépen. És a bíróra még. A szerencsétlenségre kijött a levél, a halálatolva és az özvegyasszony, és itt megint az ő szeretett személyével kapcsolatban érzi azt, hogy nem jól alakultak a dolgok, nem jól vannak ezek a dolgok. Olyan, mint hogyha ez a szeretett nővel kapcsolatos, vagy a vele való kommunikáció az nagyon megváltozott volna, és ezt nem érzi pozitív változásnak, sokkal inkább negatív változásnak érzi azt, hogy megváltoztak a beszélgetések minősége, lehet, hogy egy kicsit távolságtartó is lett például az ő szeretett nője, akit itt most az özvegyasszony jelöl. Ugye az előbb is az jött ki, de
ott van a veszteségre kijött a szerencse és a vágy, de ez a veszteségérzés, ami benne van, ez nem írja teljesen felül ezt a vágyakozást. Tehát, hogy ő azt úgy érzi, hogy szerencsés dolog, hogy nem hunyt ki benne ez a vágy, ez a remény, ami van. Mert a bírónál pedig kijött a gyermeké az üzenet és a látogatás, ott viszont tehát egy olyan új szituációt mutatnak a lapok, hogy egy olyan döntéshelyzetben, vagy egy olyan jogi helyzeten gondolkodik, aminek köze van a kommunikációhoz, a látogatáshoz, tehát egy valakinél megteendő látogatásnak, ami szerintem a vágyaival összhangban van, és majd erre rákérdezünk később még, hogy ha már többet tudunk erről, hogy ki az, akihez ő menni akar. Megkérdezem itt is, hát a kapunk rá választ. Kihez szeretne ő menni itt? Ez a látogatásra kérünk még, hogy kihez. Igen, és ez kivel lenne ez az örvendezés? Igen. Kivel szeretne ő örvendezni? Nagyon, kivel? Nem mondják meg a lapok. Nem mondják meg, pedig ugye rákérdeztem, és kijött az örvendezés, az özvegyember, a hűség, a hamisság, az utazás és a lelkész. Tehát olyan valakivel szeretne ő találkozni, akivel egyébként nagyon jól érzi magát, aki nélkül ő nagyon magányos, és amikor hozzáutazik legalább gondolatban, akkor az nagyon nagy élmény számára. Tehát nem mondták meg itt a lapok, hogy ki az, akivel ő találkozni szeretne. Hát majd megkérdezzük, megint lássuk, hogy egyébként érzések szempontjából, és a lap alján látjátok, ott van a szerelem, tehát a háttérben valahol ott azért motoszkál benne a szerelem érzése, a szerelem ajándék, szóval azért valahol, ezt akkor szoktam csak így valahogy figyelembe venni, ha véletlenül meglátom az alsó lapot, egyébként úgy nem szoktam megnézni, de ha így nagyon mutogatja magát, akkor megnézem, tehát azért vannak benne érzések ebben az emberben, de akkor megkérdezzük, hogy milyen érzések vannak benne, mik az ő érzései, mi az, amit az ő érzéseiről tudhatunk, milyen érzései vannak a szeretett kedvesnek, milyen érzései vannak, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, kijött rá a gondolat, a remény, a halál, az utazás és az állandóság. Hát ez az ő érzései tulajdonképpen nagyon nagy átalakuláson mennek át. Tele van reménnyel, tele van vágyakozással, nagyon-nagyon sokat gondolkodik ezen az egészen, és olyan hirtelen dolgok történnek az elméjében és az érzéseiben, amire ő nincsen felkészülve valójában. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gondolat, mi az, ami az ő gondolata, az érzéseivel kapcsolatos gondolata, ami így mi az? Az a hamisság,
és a halálra is rákérdezek, hogy mit jelent itt a halál, mert hogy a gondolatnál kijött a hamisság, a betegség, a katonatiszt és a látogatás, és a halálra kérnék szépen, hogy miért van itt ez a halál, főleg ott középen. Hát nem túl beszédesek ezek a lapok, ugyanazok jönnek ki, már úgy értem, hogy nem túl beszédesek, hogy nem sok mindent árulnak el, újabb dolgokat, csak ugyanazt ismétlik. És az utazásra is kérek rá, hogy hová haladnak itt a dolgok, milyen irányba haladnak a dolgok. No, tehát ugye a gondolatnál kijött a hamisság, betegség, katonatiszt, látogatás, tehát hogy ő reménykedik, gondolkodik állandóan azon, hogy hogyan történhetett ez, hogy hiába van a távolság, de valahogy mégsem tudnak találkozni. Tehát nem csak az, hogy távolság van valakivel, de találkozás sincsen. Tehát hogy alakult így? Ki és mi az, ami ezt megakadályozta, vagy betegítette? Tehát hogy mi történt itt közben, hogy nem jött össze. Nem jön össze a találkozás, nem jön össze a beszélgetés, a kommunikáció. Tehát most ő ezen nagyon sokat gondolkodik, és nagyon reménykedik, hogy megtalálja a megoldást. Mert a halálnál ott ugye kijött a tolvaj, a gyermek, az özvegyember és a pénz. Tehát ott úgy gondolja, tehát itt a halál az arra vonatkozik most, hogy megváltoznak azok a dolgok, mert ugye eddig hiába próbált új irányt elindítani az életében, az nem járt igazából sikerrel. Valami mindig történt, ami meghiúsította, ami miatt tönkrement, és emiatt ő nagyon magányosnak érzi magát, nagyon egyedül van, nagyon nem tudja élvezni így a dolgokat, viszont úgy tűnik, hogy az utazásra kijött az özvegyasszony, a szerencsétlenség, a házasság és a szerelmes nő, hogy az utazásra kapcsolatosan, tehát valamilyen olyan helyváltoztatás, olyan irányba változnak a dolgok az ő érzéseiben, amelyik a szerelmes nő felé viszi. És itt most például az özvegyasszonnyal és a szerencsétlen házassággal kapcsolatban azt gondolom, hogy ez egy vagy-vagy felállás, tehát hogy nem ugyanazt jelenti itt most az özvegyasszony, mint ahogy az előbbieket jelentette, hogy valakinek a párja, hanem itt most egy olyan kapcsolatot látok én az özvegyasszonnyal, ami nem jó. Valahol ő nagyon mélyen tudja, hogy nem jó ez a kapcsolat. És ott van a másik oldalt a szerelmes nő. Tehát van egy kapcsolat, ami nem jó, és van a szerelmes nő, ami viszont hát lehet, hogy így a bíróhoz kapcsolódva, a bíró tehát egy döntési helyzetet mutat, de lehet, hogy az ő érzéseiben. És most az jön ebből, hogy neki
kell meghozni ezeket a döntéseket az érzéseivel, mert mindenki benne van az érzéseiben. És lehet, hogy ő nincs még tisztában azzal, hogy mindenkit szerethetünk, csak mindenkit másképp szeretünk, és mindenkit másért. Ez az én nézőpontom szerint mondjuk nem biztos, hogy jó, hogy mindenkit másért szeretünk, de most ez jött, hogy mindenkit másért szeretünk. Én nem látom itt, hogy miért van így ebben a helyzetben, de azt igen, hogy sokan vannak a szívében, az érzéseiben. Jó, megnézzük akkor, hogy te hol vagy az ő gondolataiban, te hol vagy az ő érzéseiben, veled kapcsolatban ő benne mi van? Mit gondol ő te rólad? Mit gondol ő akkor, ha rád gondol? Mit gondol a szeretett személyed rólad? Mit gondol ő akkor, ha rád gondol? Mit gondol a szeretett személyed rólad? Mi az, amit rólad gondol? Hát, mit gondol rólad? És kijött a házasság, az üzenet, a vágy, a látogatás és a halál. És azt kérdeztük, hogy mit gondol rólad. Hát lehetséges, hogy azt gondolja, hogy te egy tartós kapcsolatot szeretnél, és amiről ti beszélgettetek is, hogy neked a vágyaidban ez szerepel. És lehet, hogy például emiatt szűnt meg a találkozás is, mert talán ő nem értett ezzel egyet. Lehetséges, hogy itt elköteleződési problémák voltak az ő részéről, mondjuk, tehát megijedt, vagy nem is biztos, hogy ilyen nyíltan került szóba például egy elköteleződés, hanem valamilyen más módon értelmezte ő azt, vagy érezte. És itt nagyon fontos, hogy mondjam, hogy érzékelik azt főleg akik nem akarnak elköteleződni, azoknak ugye az érzékszerveik úgy ki van hegyezve erre. Én nem tudom, hogy hogyan csinálják, de ők nagyon érzik, hogy amikor eljut egy kapcsolat oda, hogy itt most már nem csak jól elszórakozunk, hanem itt több is kellene, akkor ezt így megérzik, és akkor aki nem akar elköteleződni, az fogja magát, aztán lelép, és nem jelentkezik. És ameddig ezt ő nem tudja magában feldolgozni, addig ő nem jelentkezik. És ha nem tudja egyáltalán, tehát a nem alakult még ki benne szerelem, akkor akkor keres mást, akivel felszínesen együtt lehet, akivel felszínesen együtt kapcsolódhat, de lássuk, hogy mit jelent itt az ő veled kapcsolatos gondolataiban a házasság. Hogy ő vajon erről mit gondol itt most. Kijött a bíró, a kevés pénz és az örvendezés, és ugye megint itt az jön nekem, hogy ez a köztetek lévő kapcsolat talán emiatt szakadt meg, mert hogy itt egy komolyabb kapcsolódás szóba került, és hát megfutamodott. Mert hogy kevés jelenleg az örvendezés, nincsen találkozás,
nincs nagyon kommunikáció, de középen ott van a vágy veled kapcsolatban, tehát azért ő vágyik rád. Lássuk, mit jelent a vágy, itt milyen plusz információt kapunk róla a vággyal kapcsolatban. Hát kijött a váratlan öröm, a gyermek és a remény lapja, és ő nagyon reménykedik, pont úgy, mint az első sorban a jelenlegi helyzeténél, hogy ő nagyon vágyik arra, hogy valami új lehetőséget kapjon, hogy veled kapcsolatosan valami új lehetőség érkezzen az életébe. Most az jött, hogy ő biztos benne, hogy valami történik. De megnézzük, hogy a halálról milyen plusz információ érkezik a halállal kapcsolatosan. Kijött a katonatiszt, a levél és a szerencse. Hát lehetséges, hogy egy ilyen távolsági kommunikáció, tehát olyan kommunikáció lesz köztetek, ami nem úgy face-to-face, tehát nem szemtől szembe lévő kommunikáció, de hanem mondjuk telefonon, a neten, valahogy így, de az egy nagyon-nagyon szuper jó kis kommunikáció lesz, mert valami nagyon megváltoztat köztetek. Lehetséges, hogy ő például rájön arra, hogy amit itt a háttérben az előbb ott volt a szerelem lapja, tehát rájön arra, hogy ő neki vannak érzései, abból, hogy beszéltek, vagy rájön arra, hogy nagyon szeret veled beszélni, hogy milyen nagyon örül annak, hogy ti beszélhettek, és milyen nagyon jókat tudsz neki mondani, és hogy ez neki mennyire hiányzott. Tehát ez a szerencseit, a kommunikáció a levél után, ez egyértelműen azt jelenti, hogy ő egy nagy felismerésre ébred azáltal, hogy ti beszélni fogtok, vagy ha úgy alakulna, hogy beszélnétek. Tehát, hogy ő ennek nem zárja ki a lehetőségét a gondolatban. Egyrészt az, hogy beszéljetek, másrészt az, hogy bármi lehet ebből, és nagyon örülne, hogyha ez szuper jól alakulna, ez a kommunikáció köztetek. Jó, megnézzük akkor, hogy mit érez irántad. Mit érez irántad, hogyan érez ő veled kapcsolatban? Ez a szeretett személy hogyan érez ő veled kapcsolatban? Milyen érzései vannak neki veled kapcsolatban? Hogyan érez ő veled kapcsolatban? Ezt kérdezzük meg most a szeretett személyedről. Hogyan érez ő veled kapcsolatban? Hát, ilyen rossz lapok még eddig nem jöttek ki, mert hogy az ellenség az talán a legrosszabb. Kijött az üzenet, az ellenség, a betegség, a féltékenység és az utazás, és a veled kapcsolatos érzéseiben ez az ellenség így nekem most az ellentmondásost jelenti. Azt jelenti, hogy hol így érez, hol úgy. És ettől megőrül. Ebbe belebetegszik. Kétségbe van tőle esve. De nem tudja, hogy mit csináljon. Most hogyan döntse el. Egész egyszerűen, mondom, beleőrül ebbe az, hogy most ő vajon, most ez micsoda. Tehát az, hogy nem kommunikáltok például, ez lehetséges, hogy ő neki nagyon-nagyon hiányzik. És amikor ez így tudatosul benne, attól van ez benne, akkor jön fel igazából ez benne, hogy mennyire nagyon hiányzik. Hiányzol te neki?
De itt megkérdezem, hogy mi az ellenség, mit tudhatunk meg erről a többet az ő érzéseinél. Ugye? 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 Kijött rá a szerelmes nő, a veszteség és a ház. Hát ezt mondom, hogy megőrül ettől, hogy elveszít téged. És ez most már úgy állandóan benne van. Tehát ez a beszélgetés hiánya, ez a veled való kapcsolódás hiánya, ez tényleg teljesen megbetegíti. Mit jelent itt a féltékenység? Mi az, amitől ő fél? Mi az, amitől ő fél? Kijött a bíró, a váratlan öröm, a kevés pénz, az özvegyember és a lelkész, és ő attól fél, hogy ha lesz is lehetőség, hogy ti kapcsolódjatok, akkor ő neki dönteni kell. Tehát itt az ellenséggel nagyon is párba tudom ezt így hozni, vagy hát hozzá tudom kapcsolni, mert tehát ott is azért van benne ez a kettősség, amitől megőrül, hogy hogyan lehetséges az, hogy ennyire hiányzol te az ő életéből, mert itt meg benne van ez a mérhetetlen félelem, aggodalom, kétségek, hogy de hogyha ez így megvalósul, akkor ő neki most dönteni kell. De ő hogyan döntsön, amikor egyébként ő meg van róla győződve, hogy ő most már végleg magányos marad, hogy nem lesz köztetek semmi. Szóval amikor az elején kijött ez a 3 lap, hogy ellenség, betegség és féltékenység, mondtam, hogy ez nagyon rossz kombináció, de ez meg is látszik a kiegészítő lapoknál is, hogy ő teljesen kétségbe van esve, teljesen oda van ettől az egésztől, mert nem tudja, hogy mit csináljon. Mert most már azért látja, hogy mit jelent ez neki, érzékeli folyamatosan betegség szintjén már azt, hogy te nem vagy ott, viszont hogy attól is fél, hogy ha meg ott lennél, akkor most mit csináljon? Döntsön? Ő? Mit döntsön? Hogy döntsön? És akkor rákérdezünk most az utazásra, hogy hová és mint mennek ezek a lovak, tehát mit tudhatunk meg az utazással kapcsolatosan, hogy merre tart ez a dolog. Hát kijött az özvegyasszony, az állandósága tolva és a katonatiszt. És hát a változás egy hosszú távú változást mutat. Egy hosszú távú változást, amerre ő, mint özvegyember néz, és amelynek eredményeképpen ez a távolság, amit a katonatiszt jelöl itt köztetek, az ott megszűnik. Úgyhogy tulajdonképpen ez egy nagyon pozitív jövőképet fest, főleg így utolsó lapként, és hogy milyen irányba haladnak a dolgok, vagy az ő érzései. Gyanítom, hogy ezt ő azért így még nem vallja be. Tehát ez bőven a tudatalatti érzései szint már, mert ami látható érzései, azok nagyon keszekuszák, azok nagyon összevisszák. De itt a dolgok egyre inkább azt mutatják, hogy egyre jobban erősödik a benne lévő érzelem,
ami veled kapcsolatos. Na, akkor megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben ennek a szeretett kedvesnek milyen lépései lesznek feléd. Mit fog tenni veled kapcsolatban, te irányodba? Fog-e bármit tenni a következő 1-2 hétben ennek a szeretett kedvesnek? Fog-e veled kapcsolatban bármit tenni? És akkor most itt a fizikai síkon megvalósuló, tehát valódi cselekvésre gondolok, nem csak a gondolatokra. Tehát arra kérnék szépen, ha kérhetek, hogyha van ilyen, akkor ő mit fog a következő 1-2 hétben tenni a néző felé, ez a szeretett kedves. Ő mit fog tenni? Mit fog tenni? Ó, de gyönyörű! Kijött a ház, az özvegy férfi, a levél, a szerelem és a bíró. Hát, az érzéseiről mindenképpen nagyon szeretne beszélni veled, nagyon szeretné elmondani azokat, amit ő időnként veled kapcsolatosan érez, mert ugye láttuk az előbb, hogy hol ezt érzi, hol azt. Azt is láttuk, hogy ő megfutamodott, amikor komolyra fordultak volna a dolgok, de most úgy tűnik, hogy ti, akik nézitek, jó sokan közületeknél hát lesz kommunikáció a következő 1-2 hétben, méghozzá arról, hogy mit érez ő valójában. El szeretné mondani a benne lévő érzéseket, el szeretné mondani, hogy mi az, ami őt megrémíti talán, mi az, ami történik benne a belsejében. Mert hogy ez úgy tűnik, hogy egy nagyon stabil, ugye a házzal kezdünk, és a ház az egy nagyon stabil dolgot jelöl, és az is nagyon stabil lehet, hogy ő nagyon egyedül érzi magát nélküled. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyemberről, mit jelent itt az özvegyember. Ez az özvegyemberre kijött a vágy és a szomorúság, nagyon vágyakozik, nagyon szomorú, de nagyon tele van vággyal ez az ember, és szomorú, hogy csak vágyakozik. És a szerelemre kérnék szépen, hogy mi az, amit erről tudhatunk. Hát, így most 2 jött, igen. Még egyet kérek. Szerelemre kijött az özvegyasszonya, az örvendezés, a remény és a szerencse. Hát, mivel azt kérdeztük, hogy veled kapcsolatban mit fog tenni, ismét megerősíti az egész kirakás azt, hogy az özvegyasszonyt te képviseled. Lehetséges, hogy azért jelöli, mert hogy idősebb vagy mondjuk, mint ő, de mivel folyamatosan egymásra néztek, tehát nem jött ki egyszer sem, hogy ti hátat fordítottatok volna egymásnak, tehát hogy előbb jött ki az özvegyasszony és utána az özvegy férfi, de azt mutatják itt a lapok, hogy a következő 1 hétben veled szeretne beszélgetni, szeretne örülni annak, hogy ti kommunikáltok, nagyon reménykedik benne, ugye ott van a vágy, itt a remény, és abban is reménykedik, hogy a sors, az élet, a Jóisten, tehát akiben ő hisz, az mellette áll, és hogy segít neki ebben. Na és akkor megkérdezzük, hogy mi itt a bíró. A bíró mit jelent az ő lépéseinél?
Hát kijött a lelkész és az üzenet. Hát itt most nekem az jön, hogy ő dűlőre jut magában, tehát eldönti végre azt, hogy egy mély, és ott is az előbb ugye a levél és a szerelemnél mondtam, hogy ő egy olyan kommunikációt szeretne veled, ahol valóban megbeszélitek azokat a mély dolgokat, ami foglalkoztat benneteket. Tehát nem csak a felszínes, mi történt a munkahelyen, meg hogy vagy, meg ilyeneket, meg a haverokkal, ismerősökkel mi van, hanem valóban a titeket foglalkoztató, őt is, meg titeket is foglalkoztató dolgokról. Ezt nevezném én intimitásnak, amikor így a lelkész, sőt a bíróval együtt, meg a bíró lelkész és üzenettel együtt erre mondanám azt, hogy ezek olyan mélytartalmú beszélgetések, amelyeket hát nagyon kevés emberrel tudunk, vagy vagyunk képesek megvalósítani. Talán a legjobb barátnők azok, akik a nők esetében, a férfiaknál ugye a legjobb barátok esetleg, akivel megbeszélik, de szerintem még sok esetben ott sem. Tehát az intim beszélgetések, ezek ezt jelentik, hogy olyan dolgot mondunk el egymásnak, amit senkinek. És én itt ebből ezt látom. Tehát, hogy hát nagyon jó. Azt látom, hogy nagyon-nagyon jó ez a folytatás, és remélem, hogy nagyon sok útoknak így fog történni. Ha ezzel kapcsolatosan kérdéseitek vannak, vagy hogy készüljél-te fel erre a beszélgetésre, mit tehetsz te ezzel kapcsolatosan, akkor a leírásban lévő elérhetőségen kereshettek. Egyébként meg köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a véleményed, és megosztod a videót is, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!